Szakmai szolfésnapot tartottak az Egri Farkas Ferenc Zeneiskolában. Az ország számos intézményéből érkeztek szakemberek a konferenciára, ahol a szolfés oktatás problémáira keresték a választ. A Debreceni Egyetem tanszékvezetője készségfejlesztő gyakorlatokat mutatott be. A hagyományos módszereket ötvözöm az újabb ötletekkel. Igazából az én előadásom eszköz nélküli, tehát mindenki a saját hangját és kezét fogja használni a gyakorlatok során. Különbözőek a feladatok, vannak ritmusos, dallami, harmóniai fejlesztő feladatok, amelyeket közösen is ki fogunk próbálni a kollégákkal. Az első előadást a Kisvárdai Művészeti Iskola tanára tartotta, mely során a zenei struktúra játékos oktatását mutatta be építőkockák segítségével. Célja, hogy a gyerekek élménynek éljék meg a tanulást. Egyelőre csak a saját csoportjaimmal próbáltam ki ezeket a módszereket, de nagyon sikeres. Tehát a gyerekek hálásak azért, hogy ők ilyen játékosan ismerhetik meg a szolfés rejtelmeit, és lelkesek. Tehát azt teszem észre, hogy olyan szinten vonódnak be a tanításba, hogy saját maguk találnak már ki feladatok a saját maguknak. Tehát a kreativitást erősen fejleszti ez a típusú oktatás. Az Egri Farkas Ferenc Zeneiskola igazgatója a hangszeres oktatás fontos részének tartja az elméleti tárgyakat. Évről évre szervezünk szakmai konferenciákat, nem csak szolfésból, hanem különböző művészeket hívunk meg, zongoraművész, trombitaművész, mert nagyon fontosnak tartjuk, hogy képbe legyünk azzal kapcsolatban, hogy hol tart ma a zenetanítás. És hát ez is egy ilyen fajta szakmai nap, ahol a hátam mögött lévő kollégák, kolléganők arról fognak értekezni, hogy milyen új módszereket érdemes kipróbálni, használni, és hát legfontosabb, hogy megosztják egymással a tapasztalataikat. A konferencia előadásait egy pódiumbeszélgetés követte.